400 000 forintért az iPhone 17 az egyik legjobb döntés most a piacon. És nem csak az iPhone-ok között. A csupán 8 mm vékony készülék 177 g-ot nyom, IP68-as vízes porálósággal rendelkezik, és nanoszim és eSIM fogadására is képes. Alumínium keret és üveg elő, valamint hátlap jellemzi. Óriási ugrás, hogy a 6,3 inch nőtt kijelző már 120 Hz-es képfrissítésre képes, ez egy Super Retina XDR OLED kijelző, 1206x2622 pixeles felbontással, vékony kávákkal és akár 1600 vagy inkább 3000 nits pontszerű fénysűrűséggel. Ó, és van most már Always On, vagyis mindig aktív kijelző támogatás is. Apple A19 lapka hajtja a készüléket, tehát nem a Pro verzió, ez is egy 6 magos processzor, méghozzá 5 magos GPU-val. 12 helyett ez a modell 8 GB RAM-ot kapott, ám így is alkalmas arra, hogy a különböző mesterséges intelligencia feladatokat ellássa. Szuper hír, hogy duplázták a terhelyet, most már az alapverzió is 256 GB-os. Az iOS 26 remekül fut a készüléken, még jobban személyre szabhatóak a különböző widgetek, és a Liquid Glass design is jól néz ki. Plusz megváltozott a kameraprogramnak a felülete is, könnyebben kezelhető és a beállítások is gyorsabban elérhetők. Emellett nyilván az Apple Intelligence is segít abban, hogy különböző feladatokat ellásson a készülék, vagy éppen a képeket szerkeszthessük. De még mindig nem tud annyit, mint Amerikában. Immár 2 darab 48 megapixeles kamerával lehet fotózni hátul, az elsődleges szenzorszintű stabilizációval lett ellátva, a másodlagos pedig autofókuszos, vagyis makrofotózásra is képes. Az előbbi kamera pedig 18 megapixeles, ezzel anélkül lehet akár vertikálisan, akár horizontálisan fotózni, hogy elforgatnánk a készüléket. A képminőség nagyon szuper, a fotók nappal és éjszaka is jók, de a lencse visszacsillanás éjszaka azért tetten érhető a videóknál. 3692 mAh kapacitású az akkumulátor, 50%-ra nagyjából 20-30 perc alatt lehet föltölteni, és 1,4 óra a teljes töltöttség, de van még 25 wattos vezeték nélküli töltés Qi2 szabványon keresztül. Akad Wi-Fi 7, Bluetooth 6, villámgyorsan pozícionáló GPS, NFC-s érintésmentes fizetés, eSIM 5G, Face ID arcfelismerés és még UVB támogatás is. Az USB-C port viszont csak 2.0-ás. Így is hatalmas az ugrás, és a 17-es sorozatból talán ezért meg most a legjobban. És te melyiket választanád? 400 000 forintért az iPhone 17-et, 500-ért az Air-t, vagy éppen 550 000 forintért a 17 Pro-t? Írd meg kommentben!